Köszöntöm Önöket mai képviselőtestületi ülésünkön. Köszöntöm a képviselőtestület jelenlévő tagjait. Köszöntöm Vona Tamás alpolgármester urat, dr. Boros István címzetes főjegyző urat. Egyben indítványozom, hogy a következő napi rendi pontokat tárgyaljuk a mai nap folyamán. Első napi rendi pontként javaslat a képviselőtestület 2023 második fél év munkatervére. Az előterjesztő én leszek. Második napi rendi pontként A pont javaslat település rendezési eszközök módosításával kapcsolatos döntések meghozatalára. Előterjesztő dr. Boros István címzetes főjegyző lesz. Második pont BH pontja a település fejlesztési és település rendezési dokumentumok, valamint az egyes település rendezési sajátos jogintézmények partnerségi egyeztetésének szabályáról szóló 9/2017/5.30. önkormányzati rendelet hatályon kívül helyezésére. Az előterjesztő szintén dr. Boros István címzetes főjegyző lesz. Most megzavarodtam, de ez is második. 2/4, igen. A hulladékgazdálkodási közszolgáltatásról szóló 15/2021. évi 12. december 20-ai önkormányzati rendelet hatályon kívül helyezésére. A napi rendi pont előterjesztője szintén címzetes főjegyző lesz. BA pont a hulladékgazdálkodási közszolgáltatási díj átvállalásáról szóló önkormányzati rendelet megalkotása szintén címzetes főjegyző lesz az előterjesztő. A harmadik napi rendi pontként javaslat családi és gyermekjogi szolgálat átdolgozott szakmai programjának jóváhagyására. A terjesztő szintén dr. Boros István címzetes főjegyző lesz. A negyedik napi rendi pont leszámoló a polgármester elmúlt időszakban végzett munkájáról, a polgármester munkájának értékelése. A napi rendi pont előterjesztője én leszek. A ötödik napi rendi pontként indítványok, javaslatok, képviselői előterjesztések, az emberi javaslat a sajószöveg római katolikus plébánia támogatására, az napi rendi pont előterjesztője szintén én leszek. Kérném képviselőtestület tagjait, amennyiben elfogadja az általam felolvasott napi rendi pontokat, illetve hogy azokat tárgyaljuk a mai nap folyamán, készelemeléssel szavazzunk róla. Köszönöm szépen egyhangú a szavazás eredményét. Első napi rendi pontként javaslat a képviselőtestület 2023 második fél évi munkatervére. Igazából az írásbeli anyagban benne van minden, nem tudom, hogy kérdés észrevétel van-e. A napi rendi ponttal kapcsolatban nyilván azt mindig elmondjuk ezzel kapcsolatban, hogy a munkaterven felül előfordulott egy rendkívüli képviselőtestület ülést szükségesnek majd összehívni, de alapvetően ezt szerint a menetrend szerint szeretnénk haladni. Kérdés észrevétel. Nincs, akkor kérném tisztelt képviselőtestület tagjait, amennyiben elfogadják a képviselőtestület 2023. év második fél évére munkatervére vonatkozó javaslatot, készelemeléssel szavazzunk róla. Köszönöm szépen, egyhangú igen a szavazás eredménye. Második napi rendi pont, település rendezési eszközök módosításával kapcsolatos döntések meghozatala. Átadom a szót a címzetes főjegyzőnek. Köszönöm szépen. Már előző testületi ülésen is úgy emlékszem, szó volt róla, hogy itt a napelemparkkal kapcsolatos beruházás folytatódhat, mivel sikerült kilobbizni egy olyan jogszabálymódosítást, ami itt a felfüggesztett ökológiai folyosó területén is lehetővé teszi majd a napelempark építését. Ezért gyakorlatilag azokat a módosításokat kell majd a testületnek elvégezni, amik akkor kimaradtak, mivel hogy ez a része ezt függőbe helyezte a beruházó. Ugyanaz a három oldalú megállapodás lesz, hogy Janes a megrendelő, a Green Plan a kivitelező, és az önkormányzat a döntéshozó nekünk, illetve hát az önkormányzatnak semmiféle költséget nem jelent a módosítás,
Úgyhogy javaslom a kiküldött határozati javaslat elfogadását, amiről még ugye szót kell ejteni a partnerségi rendeletünk hatályon kívül helyezése. Jogszabályváltozás történt az ügyben, aki figyelemmel kíséri a médiát, az már biztos hallott róla, hogy kiemelt kormányzati beruházásoknál már úgy is le lehet folytatni egy partnerségi egyeztető tárgyalást, hogy a partnerek meg se jelennek. Hát ugye most már az elektronika, az okostelefon, a laptopok mindenre képesek. Gyakorlatilag egy hasonló dologról van itt is szó. Itt az e-tér felületen véleményezhetik a lakosok, érintettek, civil szervezetek, ez az elektronikus térségi tervezési támogató rendszer, ezt az e-tér, ez ezt takarja, és a lechnerközpont.hu honlapon lehet elérni. A lényeg az, hogy ahogy mondtam, jogszabályváltozás miatt már csak akkor kell lefolytatni ezt a partnerségi egyeztetési eljárást, hogyha azt jogszabály, önkormányzati rendelet előírja, viszont az a rendelet, amit most hatályon kívül helyezünk, egy másik régebbi kormányrendelet eljárás rendjét követte, ami erre az ügyre nem alkalmazható, ezért javaslom a hatályon kívül helyezését. Kérdés észrevétel van az eddig elhangzottakkal kapcsolatban. Akkor amennyiben a második napi rendi pont állapontjához tartozó határozati javaslatot elfogadjuk, a készenemeléssel szavazzunk róla. És amennyiben elfogadjuk a település rendezési dokumentumok, valami felállítós jogényen szobályáról szóló 9/2017-30. Önkormányzati rendelet hatályon kívül helyezését, illetve az erre vonatkozó javaslatot készfelemeléssel szavazunk róla. Köszönöm szépen, egyhangú a szavazás eredménye. Következik a nagy alpont, ezen belül pedig a hulladékgazdálkodási közszolgáltatástól szóló 15/2020-ai önkormányzati rendelet hatályon kívül helyezésére vonatkozó javaslat. Visszaadom a szót címzetes főrendezőnek. Köszönöm szépen. Szintén jogszabályváltozás, ahogy az előterjesztésben is írtam, egész egyszerűen az önkormányzati törvény kötelező feladatai közül kikerült a hulladékgazdálkodás, mint önkormányzat által ellátandó feladat. Ennek megfelelően a hulladékgazdálkodási törvényből kikerült az a felhatalmazási rendelkezés, hogy az önkormányzatok ebben a feladatkörükben rendeletet alkothatnak, ergo hatályon kívül kell helyezni azt a rendeletet, ámblokk, ami eddig erre vonatkozott. Illetve egészen pontosan egy új felhatalmazást kapott az önkormányzat, a közszolgáltatási díj részben vagy egészben történő átvállalásáról. És ugye itt már egy kicsit egymásba csúszik az A meg a B pont, de hát ugye szervesen összefügg a két javaslat. Senkinek nem mondok újat, bizonyára emlékeztek rá, hogy a 70. életévüket elérő házas vagy élettársak és a 65 éven felüli egyedülállók mentességet kaptak eddig az önkormányzattól a szemétszállítási díj fizetése alól. Ezt erre vonatkozóan kapott felhatalmazást az önkormányzat, és egy ilyen tartalmú rendelettervezetet készítettünk. És hogyha már hozzá kellett nyúlni, akkor egy kicsit bővítettünk, és a polgármester úrral egyeztetve ebbe a jogosultsági körbe, mégpedig úgy, hogy most már nem a 70. életévük betöltése után jogosultak a mentességre, hanem abban az évben már beadhatják, amelyik évben betöltik ezt az életkort. Tehát mondom, érezhető szélesedik majd, nem kell megvárni azt a napot, amikor
éppen születésnapját ünnepli, hanem már az év elején benyújthatja ennyi kedvezményt, vagy bővítést javaslunk polgármester úrral ebbe a tárgykörbe, és akkor minden más egyéb hatályon kívül helyeződik. Hát ezzel kapcsolatban az újságban is tervezek írni majd egy hosszabb cikket, mert vannak itt azért nyitott kérdések jócskán, mindenre még én se tudnék most kapásból válaszolni, mint ahogy a mohu.hu honlapon lehet tájékozódni, de ott se találtam olyan kérdésekre választ, hogy mi lesz például a szüneteléssel. Ugye eddig a rendeletünkben benne volt, hogy azok az ingatlan tulajdonosok, akik 30 napnál tovább nem használják az ingatlanukat, ezt megelőzően 30 nappal a szolgáltatótól kérhetik, hogy arra az időszakra szüneteltessék a szolgáltatást. Sehol nem találok most ilyen utalást a törvénybe, hogy ezzel mi lesz. Ugyancsak nyitott kérdés, hogy mi lesz a vállalkozókkal, akik székhelye, telephelye abban az ingatlanban van bejelentve, ahol magánszemélyként igénybe veszi a szolgáltatás, fizet is érte, de a vállalkozás jellegéből adódóan hulladéka nem keletkezik. Ugye ezt előszeretettel a szolgáltató kiszámlázta nekik a díjat, amíg bele nem tettük mi a rendeletbe, hogy már pedig nem köteles igénybe venni a szolgáltatást, mert egyszer már fizet érte, és adtam egy hatósági bizonyítványt a rendelet rendelkezésére hivatkozó, ugye most ezt is hatályon kívül kellett helyezni, sehol nem találok erre vonatkozó részt. Hát nekem feltett szándékom, hogy amíg lehetőségem van rá, konkrétan a kormányhivatal nem ad ellenkező konkrét utasítás, addig én kiadom a hatósági bizonyítványt a jövőben, és ha egyébként a vállalkozás megfelel azoknak a feltételeknek, amit elmondtam. Szóval lesz ebből még egy kis kavarodás, de azért mindenkinek ajánlom, hogy nézze meg ezt a honlapot. A díjfizetésre vonatkozó legfontosabb tudnivalókat megtalálhatók. Ugye most már a Mohu MOL ZRT fogja kiállítani a számlát, aki csekken fizetett eddig. Aki azonnali díjbeszedési megbízással, annak nincs semmi teendője, aki átutalással, annak viszont a Mohu MOL-nak kell utalni majd a díjat, ott a honlapjukon ott van a számlaszámok és a címük. Hát majd kiforja magát, azt mondják, mint a jóbor. Mentességekre visszatérve azért egy kicsit a hivatal hibájából is, hogy nagyon nem fényezte magát ezzel kapcsolatban, de most azért kigyűjtettem 734 ilyen 65 év feletti, illetve 70 év feletti mentes sajószögedi lakos van, aki helyett mi fizetjük, de, tehát nem ingyen viszik el az ő szemetét, azt a számlát valaki, nincs ingyen ebéd, fizetni kell, az önkormányzat fizetés az éves szinten majdnem 3 millió forint. Zárója bezárva. Van-e még kérdés esetleg? Nekem lenne még kérdés, nem szeretettel és tisztelettel köszöntök én is mindenkit, hogy gondolom az üdítések száma, illetve az időszak nem változik, tehát ugyanúgy marad minden, mint ahogy eddig volt, csak a szolgáltató váltása történt. Így van, ezt is az újságban pontonként le fogom írni, tehát sem a gyakorisága, sem a száma, sem a lomtalanítás, ugyanúgy a zöld hulladékot ugyanazon a napon elviszik, és ugyanaz a szolgáltató gyakorlatilag, csak a neve változik egyelőre, de hangsúlyozom, hogy egyelőre, mert azért lesznek itt változások, nekem van egy ilyen sejtésem. Köszönöm szépen! Egyéb kérdésünk szerintem. Valamennyiben nincs is a javaslatot a hulladékgazdálkodási közszolgáltatástól szól 15/2021-12.20-a önkormányzati rendelet hatályon kívül helyezésére. Elfogadjuk, kérjük készfelemeléssel szavazunk róla. Köszönöm szépen egy hangú szavazás eredménye. És amennyiben a hulladékgazdálkodási közszolgáltatási díj átvállalásáról szóló rendelet megalkotására készült javaslatot elfogadjuk, kérni, készfelemeléssel szavazunk.
köszönöm szépen, szintén egy hangú igen szavazás eredménye. A harmadik napi rendi pontként javaslat a család és gyermekjóléti szolgálat átdolgozott szakmai programjának elv jóváhagyására. Szintén visszaadom a szót ezzel kapcsolatban címzetes főjegyzőnek. Köszönöm szépen. Minden ezzel kapcsolatos iratot megkaptak a képviselők. A lényeg összefoglalva, hogy a kormányhivatal két évente ellenőrzi a gyermekjóléti szolgálat szakmai programját. Ehhez az ellenőrzéshez a Slachta Margit Nemzeti Szociálpolitikai Intézet módszertani igazgatóságát rendelte ki szakértőnek, és a szakértő néhány pontban pontosítást, illetve aktualizálását, illetve kisebb hiányosságokat állapított meg, és indítványozta a szakmai program átdolgozását. Ezt is megkapták, az már mint az átdolgozott programot, illetve a szakértőnek a véleményét. Áttanulmányozhatták a képviselők, és aki végigment rajta, annak kiderült, hogy pontról pontra követve a szakértő utasításait megtörtént a szakmai program átdolgozása. Kérdés észrevétel van a hármas napi rendi ponttal kapcsolatban. Amennyiben nincs, és ez itt hívő javaslatot a család és gyermek jóléti szolgálat átdolgozott szakmai programra elfogadjuk, kérem készfelemeléssel szavazunk róla. Köszönöm szépen egyhangú igen a szavazás eredménye. A negyedik napi rendi pontunk következik. Beszámoló a polgármester elmúlt időszakban végzett munkájáról, a polgármester munkájának értékelése. Ugye minden év ezen időszakban, ezen időszakában beszoktam számolni a megelőző éves munkáról. Ugye a egyes testületi ülések végén, illetve testületi ülések közben tájékoztattalak benneteket a pályázatokról, mert hát mégis ezekben mérhető a munkának az eredményessége, így az én munkám eredményessége is. És itt ebben az évben is én azt gondolom, hogy szépen sikerült pályázatokat nyerni. Elsősorban ugye a TOP Plus program keretein belül az élhető települések, helyi egészségügyi és szociális infrastruktúra fejlesztése és helyi gazdaságfejlesztés tárgyú pályázati kiírásoknál értünk el sikereket. A Magyar Államkincstár értesítése alapján a következő pályázatainkat ítélték támogatásra érdemesnek. Ugye itt felsoroltam az egyes pályázatokat, és a mellette lévő táblázatban pedig láthatjátok azt, hogy összegszerűen mi az, amit elnyert a település. Ugye a TOP Plus 111-2022 185-ös szám pályázatunk, amelyet Gelejjel közösen adtunk be konzorciumban. Ez a közösségi kulturális és sportolási célú fejlesztés Sajószögeden és Gelejen című pályázat. Itt ugye ennek keretében mi 55.279.990 forintot nyertünk. Itt a kivitelezésnek a tervei elkészültek, nem sokára a beszerzésnek az árajánlat bekérői mennek ki, és én azt szeretném, azt tűztük ki célul, hogy falunapra a beruházás egy része, térkövezésnek egy része el is készüljön, tehát a színpad előtti rész és a színpad környékén lévő rész. Ez a pályázat tartalmaz még egyéb elemeket, olyat, mint folyóvízes mosdóhelység, okospadok, okoskandelláberek, információs tábla, tehát az, és ugye a parknak hát egy olyan 900 négyzetméteren történő térkövezése is meg fog történni, és a színpadnak a felújítása. Szintén TOP Plus program keretében itt 2020-0026-os és 00026-os számú pályázatunk a sajószögedi napközi otthonos tálalókonyha és a
Tisza-Tarjáni Élelmezési Központ korszerűsítése, ezt a pályázatot is konzorciumban adtuk be, csak itt Tisza-Tarjánnal működtünk együtt. Itt az elnyert összeg, amelyet településünk nyert el, ez 89.165.800 forint. Ugye a napközi otthon, csak hogy mindenkinek ugye világos legyen, ahol a gyermekek étkeznek, tehát ugye ahol az étkezést biztosítjuk számukra, hogyha elbiciklizünk, arra láthatjuk, hogy azért ráfér a felújítás az épületre. Többször pályáztunk már, hál' Istennek most sikerre jártunk. Itt is már elindult a tervezési folyamat, és a közbeszerzés, én úgy gondolom, hogy szeptember folyamán ki lesz írva, aztán annak függvényében kezdődhet majd el a munka. Szintén Top Plus pályázat, a Top Plusnak a hármas része, itt 2022-00052-es számú pályázatunk, ez helyi egészségügyi és szociális infrastruktúra fejlesztése című projektünk. Ez is szintén konzorciumban, és szintén Tisza-Tarjánnak konzorciumban egy valósul meg. Itt a, gyakorlatilag az orvosi rendelőnek és a védőnői résznek is a felújításáról van szó. Itt településünk 112.865.000 forintot nyertem, itt is folyamatban van már az egyeztetés és a tervezési munkák. Szintén a Top Plus programban belterületi zöld infrastruktúra fejlesztése Tiszapalkonyán, Sajóövösen, Sajószögeren, Keszthelyen és Kiscsécsen című projekt, tehát itt is konzorciumos pályázatról van szó, de itt ugye több település fogott össze ebben az esetben. Ennek a pályázatnak a keretében 20 millió forintot nyertünk el, és hát azt gondolom, hogy ez is hasznos lesz. Itt azon felül, hogy belterületi zöld infrastruktúra, tehát mi az, amit ez jelent, gyakorlatilag nálunk a szabadidőparkban található játszótér felújítását, kibővítését is megvalósítjuk majd ebből a pályázatból. És van egy szintén toposztos pályázat, az a 0195-ös azonosítója. Itt Dél-Borsodi komplex közlekedésfejlesztés, közlekedésbarát, közlekedésbiztonsági és közösségi célra. Itt majd két darab sebességmérő kerül kihelyezésre a településre, és két darab kerékpár tároló is. Itt 3.500.000 forintot nyertünk el. Ezek voltak ugye a területi operatív programban elnyert pályázatok, és hát ugye van líderes pályázatunk is. Itt a települési önkormányzatok alaptevékenységeihez köthető eszközbeszerzést, tehát ezzel kapcsolatban nyertünk, kommunális eszközöket szerzünk be, 6.770.563 forint volt a támogatott összeg. És ugye a korábban elnyert projektek, amit láttatok, hogy már elkészült gyakorlatilag, az pedig a községháza energetikai felújítása volt, ami ugye előzetesen viszonylag sokáig húzódott, mert plusz keretet kellett hozzá kérni, de azt is hál' Istennek megkaptuk hozzá, és megvalósult a hivatal felújítása, bár ugye a külső felújításról van még szó, belsővel pályázunk el, mert az nem volt sikeres ebben a körben. És van előkészítés alatt lévő pályázatunk, amely július 17-éig kell beadjunk. Itt ugye ez pedig úthíd járdaépítés felújítás, ezt előző testületülésen beszéltünk erről, hogy gyakorlatilag az üdülővezetnek a teljes útburkolati felújítása és a vízelvezető rendszer megépítésére pályázunk. 45 millió forintot lehet ebben a pályázati rendszerben pályázatként elnyerni, hogyha támogatásra érdemesnek találják a pályázatunkat. Én igazából ennyit szerettem volna elmondani. A teljes összeget nem adtam össze, illetve itt a táblázatban
jelezve, hogy amit eddig elnyertünk, illetve itt a táblázatban számszerűsített összeg az 280.810.790 forint. Azt gondolom, hogy lesz mit megvalósítanunk közösen az elkövetkező időszakban is. Köszönöm szépen. Kérdés észrevétel esetleg van, akkor válaszolok, próbálok válaszolni. Tessék a polgármester. A közlekedés biztonságihoz az a sebességmérő, az a tábla, hogy írja, hogy mennyivel megy az illető, és akkor lassíts, ez a fajta lesz, vagy pedig mérők lesznek? Ezt nem tudom, hogy be lesz-e kötve a rendőrséghez, hogyha most erre céloztál volna, nem tudom, hogy ennek a pályázatnak a keretében mit lehet beszerezni, de gyanítom, hogy csak az a fajta sebességmérő, ami ez a közlekedőnek, hogy mennyivel megy. Hát az egyik, a másik az, hogy ahogy itt a táblázatban pályázati elnyert pályázatokat átnézhetjük, látható, hogy vannak olyanok, amelyek idézőjelben létfontosságúak, mint például a menzának a felújítása, a menzel épületének a felújítása, vagy az orvosi rendelő. Mondhatnánk azt, hogy a rendezvényparknak a felújítása az nem annyira szükséges, de hogyha azt nézzük, hogy a falunapon mennyien vesznek részt a rendezvényeinken, illetve a hétköznapokon a kisgyerekes szülők mennyien veszik igénybe a játszóteret, akkor igenis ez is egy nagyon fontos beruházás lesz a település illetében, és túl azon, hogy polgármester azt mondta, hogy ugye itt vannak a pályázatok, és ezeket megnyertük, és ez az ő munkájának is köszönhető, ezeket a pályázatokat meg is kell valósítani, és a megvalósítás kapcsán a polgármesternek a munkája ugyanolyan fontos, és az is tetten érhető minden pályázatnak a befejezése és lezárása után. Köszönöm szépen. Tessék, képviselő asszony. Igen, hát tényleg nagyon szépen fejlődik Sajószeged, mindenki látja, az itt lakók, az átutazók, a rendezvényeinken résztvevő személyek, magánszemélyek, vállalkozók nagyon pozitívan nyilatkoznak Sajószeged fejlődéséről. És nekem lenne egy javaslatom, az elmúlt időszakban végzett munkáját elismerve a polgármester úrnak, nem csak az elnyert pályázatokra gondolva, hanem minden egyéb pozitív, olyan hozzáadott dolgokkal egybevéve, én javasolnám a képviselőtestületnek, hogy szavazzon meg a két havi illetményének megfelelő bruttó 1.560.000 forint jutalmat, megköszönve a lelkiismeretes és jó gazda módjára működtetett önkormányzati munkáját, azt kiemelve, hogy 2022-ben polgármester úr nem részesült jutalomban. Nem tudom, egyetértenek-e képviselőtársak. Polgármester úr ezzel kapcsolatban személyes érintettségét bejelentette napi rend előtt, úgyhogy kérem, hogy aki egyetért, azt szavazzon. Köszönöm szépen. A jelenlévők, hogyha igennel szavaztak. Akkor következő napján. Annyit még a napi rendi ponthoz, hogy nyilván sok mindenkinek van sokféle ötlete, hogy mi az, amire lehetne pályázni. Tehát nyilván a lakosoknak is, és vannak közöttük nagyon jó meglátások, én azt gondolom. Azt figyelembe kell minden esetben venni, hogy de nyilván ti ezt tudjátok, hogy arra tudunk pályázni, amilyen kiírás van. Tehát ezt például azokra a szavaidra reflektálva mondom, hogy mondtad az elején, hogy nem biztos, hogy a parknak a felújítása volt a legszükségesebb, hiszen így is lehet használni. De én azt gondolom, hogy azért az a falu közepén az egy, ezután a felújítás után tényleg egy ékszerdoboz lesz. Ez csak arra mondom, hogy nyilván arra tudunk pályázni, ami kiírás létezik, és ugye ezt a kiírást sem nyertük meg első körbe, hanem másodszorra is be kellett adnunk, és úgy lett sikeres. Én azt gondolom, hogy nyilván szépen teljesít a település, persze benne van az én munkám is, de az összes kollégámnak a munkája is benne van, és hát végső soron a település minden lakójának sikere, ez én mindig így gondolok erre. Köszönöm szépen. Hát egy mondattal én is kiegészítem akkor, hogyha szabad, ugyanis itt
Nem csak a pályázatokról, illetve nem esett szó azokról a fejlesztésekről, ami jelentős mértékben hozzájárul a község infrastruktúrájának fejlődéséhez, mint szószer, vagy merre ki akarom futtatni az egészet, az a közvilágítás ledes cseréje. Ugye ez nem pályázat volt, hanem ESCO finanszírozási rendszer, ami lehet, hogy még nehezebb és nagyobb munka, mint hogy csak beadni egy pályázatot, de sikeresen lezárult, és itt a környéken nem sok településen van, még Tiszaújvárosban is csak most lesz, van folyamatban a ledes közvilágítás megvalósítása. Van esetleg részletekről egyéb kérdési szerint? Köszönjük, hát ez nem. Nektek is már együtt dolgozunk, úgyhogy ezt már figyelembe kell venni. Csáda, egészen ehhez a leves programról jutott eszembe, hogy a lakosság led készletének... Az egyebekbe akartam. Ja, bocsánat, oké. Okay. Arról is lesz szó, jó. Lehetben, köszönöm szépen akkor. 5. napi rendi pont. Indítványok, javaslatok, képviselői előterjesztések, ezen belül ugye a Sajószögeli Római Katolikus Plébánia kért tőlünk 150 000 forint visszanemtérítendő támogatást. Ha jól emlékszem, egy illanzárónak a cseréjéről van szó, ugye akkor én azt gondolom, hogy ennek semmi akadálya nincs, de részletekről van esetleg kérdési észrevétel ezzel kapcsolatban. Akkor igen? Hát csak annyival egészítenénk ki, hogy ugye a plébániának a rekonstrukciója az 25 millió forintos egyházi támogatása valósult, mert ugye a tetőcsere megtörtént. Elől az a közösségi térrész, amilyen veranda volt, az egy most egy közösségi tér lett. Ott nyílászáró cserék voltak. Belső átalakítások is voltak, tehát amik kívül nem látszanak. Szerintem nagyon jól sikerült az átalakítás. Egyedül erre az ablakra már nem futottam, mert ugye ott az nem fér bele a költségvetésbe, és így önerőből és az önkormányzat támogatásával ez egy viszonylag nagy nyillázáró, ami teljesen elavult már. Azt ki tudjuk cserélni, és akkor gyakorlatilag még egy ajtócsere van, egy hátsó ajtó, de azt majd megoldjuk egy kicsit később az ősz folyamán valamikor, akkor energetikailag egy kicsit ez is jobb állapotba kerül. Köszönöm szépen, én mindenképpen támogatásra érdemesnek tartom a javaslatotamnál is inkább, hiszen minden évben támogatjuk a Római Katolikus Egyház közösséget, illetve a Görög Katolikus Egyház közösséget is, úgyhogy amennyiben a határozati javaslatot elfogadjátok, támogatásra vonatkozólag kérünk készfelemeléssel szavazunk róla. Köszönöm szépen, egyhangú a szavazás eredménye. Még mielőtt átadnám nektek a szót, szeretném megköszönni a Mavir dolgozójának az önkéntes segítséget, amit mikor is voltak itt, segíts Béla, 23-án voltatok itt. Önkéntes munka keretében megvalósult nagyon sok udvari játéknak az újrafestése, eszközöknek az újraázolása is. Nagyon jó kezdeményezésnek tartom. Itt volt körülbelül 30 ember önkéntesen dolgozni, és külön köszönetet mondok a sajószögedi mobil vezetőinek, illetve személyesen Bélának is, aki itt van közöttünk, mert ő volt az, aki megszervezte és összefogta ezt a munkát. Nyilván sokat jelent ez számunkra, és én azt gondolom, hogy példaértékű ez a társadalmi szerepvállalás, amit a nyilván egy nagy cégről van szó, de akkor sem kötelező, ezt is örömmel jöttek segíteni nekünk az ott dolgozók. Ugye nem először volt már ez, korábbi években volt erre példa. Volt itt most az üzemeltetési igazgató is, itt volt Vas Gábor úr, neki is külön megköszönöm, illetve minden egyes kollégának, akik itt voltak. Köszönetet mondok.
Hát ezzel kapcsolatban nincs szükség döntésre, de akkor magamnál tartva a szót, és ahogy az előbb a képviselő asszony szóba hozta a ledeket, vagyis konkrétan a lakossági led csere. Június 30-ig van még lehetőség a regisztrációra. Én meglátásom szerint sikeres lesz ez a program. Abból jutok erre a következtetésre, hogy a könyvtárban több mint 500-an kértek segítséget a regisztrációra. Nyilván jellemző idősebb lakosok, akiknek az internet használata nehézséget okoz, vagy nem rendelkeznek e-mail címmel, úgyhogy kíváncsian várom majd a végeredményt, és a menetrend szerint augusztus végén, szeptemberben kapjuk majd meg a ledeket, ahol miket is szintén a könyvtárba fogunk szétosztani. Tudomásom szerint már jöttek visszaigazolások, illetve szerződések, minden egyes regisztráló konkrét szerződést kap, és az igényelt, illetve az algoritmus által kiszámolt ledizzókat meg fogják kapni. Kérdés visszavételt, tessék. Én ennek a tagozatban azt kérdezem, hogy ez sem minden önkormányzat, vagy ez... Tehát erre... Hát ennek utána kellett járni. Igen. De erre céloztam, hogy ugye nem csak... Nem, de esik, mint az eső. Nem csak a köztéri dolgok felújítása, hanem az, hogy a lakosság úgymond komfort és anyagi helyzetének javítása érdekében is. Tehát ő nagyon pozitív visszajelzése van ennek a lecserének. Majd utána kíváncsian várjuk a villanyszámlát, hogy mennyi lesz. Én azt gondolom, hogy meg fog látszani a villanyszámlán egyébként. Ugye akkor találtunk rá erre a lehetőségre, amikor megvalósult itt a faluban a közvilágítás csere, és akkor jött velünk szembe az a dolog. Hát ez egy munkája dicséri, mert ő vitte ezt végig, úgyhogy neki köszönhetjük, és létrejött. Köszönjük szépen! Úgyhogy majd meglátjuk, hogy igazából hány embernél valósul meg ez, mert az, hogy 50-en kértek segítséget, az csak egy dolog, mert az önállóan regisztrálók, meg még nincsenek benne. Tehát arról nincsenek adataink, hogy hányan regisztráltak önállóan. Hát ennek a sokszorosára nagy pénzt tennék fel egyébként. Igen. Én úgy gondolom, hogy el is kellett a segítség a lakosság részére, mert ahogy megnéztem a felületet, nem egyszerű volt. Nem ügyfélbarát, ez biztos. Igen, tehát úgy. Én a foglalatnál elakadtam már, hogy milyen, nem tudom, hanyas meg milyen, de szerintem menni fog a dolog. Volt egy kis segítség a kitöltésben is, tehát olyan szempontból, hogy a program úgy jelezte, hogyha valami hiányosság volt, tehát én úgy gondolom, hogy ez egy új konstrukció volt. Reméljük lesz még ilyen hasonló területen. Gáznál esetleg nem lehet. Köszönöm szépen. Van-e még valakinek az egyenlőben? Tessék, a polgármester úr. Lenne. Az iskolavezetés és a tantestületnek a köszönetét tolmácsolnám, mert ugye a tanévzáró ebédünk az a önkormányzat támogatásával sikerült egy kis ünnepélyesebb asztalt is teríteni. Úgyhogy köszönjük szépen, és reméljük, hogy az együttműködés tovább lesz. Én azt gondolom, hogy igen. Köszönjük szépen. Hogyha esetleg van még valamelyik ötöknek az egyébben. Ha nincs, akkor köszönöm szépen a mai megjelenést, és találkozunk a következő testületülésen.